Mi vagyunk a Legitimó, Magyarország első számú jogvédelmi szolgáltatója. Azért dolgozunk, hogy ön mindig biztonságban érezhesse magát. A Legitimum küldetése, hogy Magyarországon mindenki egyenlő eséllyel érvényesíthesse a jogait. Mi azért dolgozunk, hogy mindenki magabiztosan kiállhasson az igazáért, és az igazság ne legyen pénz vagy szerencse kérdése. A Legitimó azért létezik, hogy mindenki számára elérhető legyen a jogbiztonság. Azért vagyunk jelen, hogy ügyfeleink jogvitáiban megoldást nyújtsunk, és támogassuk őket jogaik érvényesítésében. Kapcsolatot teremtünk, figyelmesen meghallgatjuk ügyfeleink igényeit, proaktívan támogatjuk őket, és minden helyzetben a lehető legjobb, személyre szabott megoldást keressük. Fontos számunkra, hogy az ügyfeleink mindig tudják, számíthatnak ránk, a Legitimóra. Az ügyfeleink elégedettsége számunkra az első, ezért minden döntésünket az ő érdekeik vezérlik. Mi vagyunk a híd az ügyfeleink és a jogi csapat között. A háttérből segítjük a gördülékeny ügyintézést. Legitimó, teljes körű jogvédelmi szolgáltatás ügyfeleinknek, korlátlan jogi tanácsadással, jogi képviselettel és a jogvitákkal kapcsolatos költségek fedezésével.